Óra indul, kíváncsi vagyok, hogy hány perc alatt tudjuk kiosztani. Sziasztok! Hát itt benne vagyunk mi is már a sűrűjével, itt vagyok Simon pusztán, és az a feladatom, hogy elkészítsek közel 200 adag toros káposztát, valamint, hogy Bede Róbert barátommal lezsűrizzük a itt jelenlevő csapatok egy részét, mert hogy 2 napos a rendezvény, de hát a zsűri akkor hiteles, ha maga is főz, úgyhogy hadd mutassam be Miskolci Imre barátomat, akivel már közel 20 éve főzünk együtt ilyen rendezvényeken, és hát ez a gyönyörű üszt is egyébként az övé. Na most, hogy kell ebben főzni, ez lesz a mai tananyag, és ezt fogjuk elárulni, ugye? Úgyhogy akkor most takarítás, rákészülés, addig pedig nézzetek körül. Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Készítünk, hát közel, nem tudom, hogy fog sikerülni, 150-200 adag toros káposztát. Az ökumenikus segélyszervezetnek gyűjtünk, akik majd a megfelelő helyre fogják eljuttatni ezt az adományt. Úgyhogy szerintem így még jobban fog esni az étel. Az üst, mint azt láthatjátok, főzésre kész, úgyhogy jöjjenek az alapanyagok. 10 kg vöröshagyma. Ez még csak 5, de majd még pucolunk. Ugye, Imi? Igen? Kell hozzá, hát 2 ilyen nagy marék fokhagyma. Kell hozzá 30 kg vecsési káposzta. Babérlevél, kell hozzá. Én teszek bele egy kis csilit. A lényeg a fűszerpaprika, melyet erre az alkalomra, hoppá, egy ilyen retro dobozban, így kömény, amelyet frissen őrölve itt teszünk majd bele, paradicsom, amelyből szintén ezt a mézédeset választottam, és hát akkor a lényeg, malac fej, füllel, orral, szépen előkészítve, akkor egy 20 kg sertés alsó, meg felsőcsülök, aha, nem tudom, csülök, akkor füstölcsülök, abból is, mint azt láthatjátok, hogy jó pár kiló, és hát akkor azzal indul a mese, illetve a recept, fölfűtjük az üstöt, beletesszük a zsírt, vágjuk a hagymát, az hagy piruljon. Egyébként azért hívtak ide, hogy zsűrizzem a csapatokat. De erre mondtam azt, hogy hát nehogy már csak úgy zsűrizzek. Hát mondom, ezt a zsűri megmutatja, mit tud, aztán majd elmegy zsűrizni. Amíg pirul a hagyma, addig beszélek egy kicsit a fűszerekről, mert hogy itt a helyszínen fogom frissen megőrölni. De hát hogyan? Úgy, hogy ezzel a kis technika segítségével az autó szivargyújtójával rácsatlakozva csinálok 220 voltot, ami elviszi ezt a kis aprítógépet. Ahhoz, hogy a fűszereket jól össze lehessen őrölni, mert ugye, hát ugye a fő fűszer az a kömény, méghozzá az egész kömény, azt teszem ugye az aprító aljába. Ebben van egy éles kés, és ez bármilyen hihetetlen, meg fogja tudni őrölni a köményt. Látjátok, jó 2 nagy evőkanállal teszek bele. Adok hozzá ilyenkor egy kis sót, körülbelül 2-3 evőkanállal, ilyen tengeri só, ez ilyen durva szemű, de ez segít majd az őrlésben. Egy jó evőkanál, illetve marék, bocsánat, nem evőkanál, tisztított fokhagymát, babérlevelet, igen, a babérlevelet is össze fogom őrölni. Abból is teszek bele vagy 2-3-at, így, utána még lehet, hogy majd hozzáadok, csak ez az első adag, és hát ugye a piros paprikát, ami segít abban, hogy az egész egy ilyen jó kis elegyet képezzen. Teszünk hozzá még 2-3 darab paradicsomot. Így. És azért, hogy jó krémes legyen, természetesen egy bögre vizet. Ó, prima! Nézd meg csak az illatát! Kellemes, ugye? Friss, finom fűszerek. Na, akkor jöjjön a hús. Először ugye
a darabolt csülök megy bele, alsó és felső rész. Mennyiség ugye senki ne felejtse el, 10-10 kg alulról fölülről. Most átpirítjuk a húst, és akkor a fejet pedig fölkockázzuk ilyen nagyobb darabokra. Akkor a következő hozzávaló az a füstölt, kicsontozott csülök. Ezt is kockára fogjuk vágni, nézzétek meg mennyire gyönyörű hús. Oh, na, hát ilyen, egy szép, frissen füstölt csülök. Lecsücsülök, én is. Na, ez fog belemenni majd, de nem most, még a húsnak adunk egy kis időt, úgyhogy összekockázzuk és berakjuk ide, az edénybe. Aztán meg hát ugye mennem kell, végig a csapatokon, megnézem majd, hogy állnak, megismerkedem velük. Már ide hallom, hogy milyen jó hangulatban vannak, úgyhogy sietek. Anyukád receptje? Tehát akkor most öregbíted ezt a hagyományt, és ápolod. Nagyon jó. Sziasztok, hello! Hoppá! Aha, igen, egy kis füstölbors! Egy kis füstölbors! De jó áll neki. Viszont akkor, Robi, hogy pontozzuk azért ezt a dolgot, mert Fröccsel kínáltak téged? Nem. Engem sem, -10 pont. Na menjünk, sziasztok! Hát igaz a mondás, semmi nem lehet igazán új, ami nem igazán régi, ugye? Így. De ezzel tudjuk csak ápolni a hagyományt. Szerintem nagymama föntől is örül. Hát reméljük, majd meglátjuk, hogy lesz az eredményes. Ja, biztos, hogy egy finom étel. Következő csapat, sziasztok! Azt a mindenit! Sziasztok. Fiatalok, erősek, szépek, nagyon komoly. Ki a séf? Te nem. Ja, hogy itt Andris, francba, szevasz Andris, hello, irigyellek is. Igen, alapvetően még az is segít, hogyha néznek. Ja, igen, ugye? Az segít a legtöbbet, megmondom őszintén. Ezt a táblát, ezt honnan lőttétek? Aha. Annak idején ez egy ilyen szélfogóként. Nagyon jó. Mert aha. Sose tudtam, hogy ez a kötelező haladási irány, vagy ez egyirányú utca, na mindegy. Ez egyirányú utca. Azért, ha előre nézel, azért így tudsz versenyezni, ugye? Hát azért, talán. Ugye, hogy azért. Itt van a jövő reménységei, tehát ez az igazi hagyományápolás, mert ők már itt szívják magukba ezt az egészet, a főzés szeretet és hát az ízeket, ugye? Voltak éppen lázásép.hu és káposztás receptek, jó? És akkor ott találtak egy párat, ha lesni akartok. Ezt a kelt, ezt megfoghatom? A kelkáposztát? Mert nézem, hogy ez kicsattan. Hát erről majd kikérdezem, mert ez egy nagyon jó ötlet. Mindenkinek ajánlom azt, hogy nézzen körbe, nézzen szét a csapatoknál, mert mindenhol lett. Hozzon már valaki egy pálinkát, mert belém szorult itt a dolog. Ez milyen pálinka? Ez egy máma pálinka. Azt nem szeretem. Nem. Nagyon szépen köszönöm a kóstolót. Így az alkoholtartalma, tehát hogy azért van. Ajánlom mindenkinek. Nem olyan erős. Nem ilyen erős, nem. Ez egy pálinka, egy jó pálinka, ugye arról ismerszik meg, hogy pont ez az erős, szaggatós, kerítésszaggató íz, illat az nincs benne, ez egy nagyon tiszta párlat, ez tényleg hatalmas. Megtisztelték, köszönöm szépen. Na de ettől még nem fogtok nyerni, de plusz 10 pontot az beírjuk. Művész úr, nagy tisztelettel. Hát akkor meg is van az első helyezés, akkor mehetünk is a díjat átadni. Üdvözlök, szia! A magyar televízió annak idején készített egy riportfilmet, és Németországba egy kocsmába bementek, és az egyik német, aki hát ő fogyasztott mi söröcskét, azt mondta, hogy nagyon köszönjük Attilának, hogy megismertette velünk a savanyú káposztát. Tehát ez egy nagyon ősi magyar étel.
körülbelül már jó másfél óra telt el, és mint azt láthatjátok, hozzákerült a füstölcsülök, hozzákerült ebből a nagyon finom kis keverékből, mutatom, amit ugye még délelőtt mixeltünk össze. Tehát ebbe ugye a kömény maga, babérlevél, a fokhagyma, a piros paprika, a bors össze lett tuningolva egy kis vízzel és paradicsommal, és akkor így lesz belefőzve magába az ételbe. Valamint ugye fűszerpaprikát még azt ide a zsírra is szólok rá egy kicsit, mert ugye a paprikát több lépésbe fogjuk ugye hozzáadni, mert hogy ez a remek minőségű paprika, ugye amikor hozzáadjátok az ételhez, az elején adjátok, akkor inkább színt fog adni, ha a vége felé, akkor meg már még több ízt. És ugye ez a lényeg, hogy ízesítsünk is vele. Na, úgyhogy még egy jó óra, most tálalunk. Mondjuk a káposztát azért ne hagyjuk ki belőle. Akar egy kóstolót? Na, így a hegyéről. Aha, így. Na ezt nem kell, ez jó minőségű. Mindenkire ráírják, hogy vecsési, de aztán sok a kamu is. Ugye, hogy ez finom? Hát ehhez képest, most kóstoljátok meg? Ehhez képest nagyon savanyú. Ez azt jelenti, hogy ez hirtelen savanyították be, ugye? Na nézd a hölgy arcát, hoppá, hogy elsavanyorodott, ugye? Na, tehát ha ezt én most így beletenném, akkor azt mondanák, hogy nem tudok főzni. Tehát ilyenkor kell a vizet segítségül hívni, és át kell egy kicsit mosni. Kétszer-háromszor át is vágjuk, és most egy kicsit áttesszük a vízzel, átkavarjuk, megcsavarjuk. Na és akkor most tegyünk egy próbát. A sója még magas, de így már jó. Na, hát akkor ezt megúsztuk. Hát akkor, ladies and gentlemen, hölgyeim és uraim, eljött az idő, hogy akkor a séf megkóstolja az ételt. Úgyhogy teljes csendet kérek, mert összpontosítanom kell, hogy eldöntsem, finom lett, vagy nem lett finom, illetve, hogy el lehet-e kezdeni már az osztást. Jó, ránézésre jól néz ki, és én... Kész van! Jó, akkor az osztás, hogy ne legyen nagy baleset, úgy lesz, hogy egy fehér sapkás hölgy idejön, és ezért cserébe megkapjátok a kóstoló kanalat a szalvétával, jó? Utána el kell kezdeni idejönni, és itt mi két oldalról az imivel adjuk nektek. Egyik oldalról innen, másik oldalról meg innen folyamatosan, jó? Akkor óra indul, kíváncsi vagyok, hogy hány perc alatt tudjuk kiosztani. Hát itt a vége, puslevéle, elfogyott minden káposzta, találkozunk legközelebb, sziasztok!